Igazfalva és Makó testvér települések között messzire nyúlik vissza a kapcsolat, több kulturális és gazdaság élinkítő programra is sor került már az elmúlt évtizedben. A Temes megyei község református temploma, a térség magyarságának fontos kultúrtörténeti és vallási központja. Az 1901-ben tervezett épület igen rossz állapotban volt, jelentősebb felújítási munkálatokra rendszerváltás óta nem került sor. Már korábban polgármester úrral egyeztetve, közösen országgyűlési képviselőnkhöz fordultunk 2016-ban írásban, kérve és személyes találkozásban is kérve az ő segítségét. Akkor a magyar kormány 23,5 millió forintos támogatást biztosított a templomnak a felújításáról, és a tervezési időszaknak a vége felé történt sajnos ez a rendkívüli helyzet. Szeptember 17-én az egész térségen pusztító erejű szél söpört végig, jelentős károkat okozva Igazfalva ingatlanjaiba, valamint ledöntve a templom tornyát és megrongálva annak szerkezetét. Szerencsére a belső díszítések egy részének megmentése sikerült, azonban így is komoly erőfeszítésekbe került a romok eltakarítása. Nem hagyjuk magunkat, pozitívan gondolkozunk, és nagyon nagy volt a igazfalviaknak már másnaptól, hétfőtől kezdve a hozzájárulásuk. 50-en voltak naponta legalább, akik jöttek takarítani a téren, hogy teljesen külön tegyük azokat az elementeket, amiből le lehet mérni, ki lehet látni a méreteket, formát. Külön a bádogot, teljesen külön választottuk a tűzifa, ami teljesen széttört, úgyhogy minden magyar ott volt és segítséget ad. Főztek az emberek, segítettek mindenben, úgyhogy egy hét alatt úgy a templomtéren, a templom körül, mint az egész községben sikerült a károk után a rendet visszahozzuk. Jelenleg a felújítás újratervezése következik, hiszen az eredeti elképzelésekhez képest sokkal komolyabb munkálatokra lesz szükség. Makó városa az elsők között sietett a Temes megyei kisközség segítségére. A szerdai testületi ülésen a képviselők 1 millió forintot szavaztak meg a helyreállítási munkálatok támogatására. A szerződést pedig már másnap aláírta Farkas Éva Erzsébet és Ihász János polgármester a városházán.